Itt legelészik egyedül. Gyere ide, lovacska! Lovacska! Gyere ide! Gyere! Gyere szépen! Gyere! Kérlek! Egy jó nagy legelője van egyébként itt. Olyan sokan mondjátok, hogy Ausztria ilyen rendőrállam, meg túlszabályozott, meg ilyen, meg olyan. Mondjuk én szerintem ezt a külföldiek mondják, mert én amikor beszélek osztrákokkal, és nekik soha nincs fennakadás azon, például nem kérdezik meg, hogy mennyibe kerül. Mindegy, kerül, amivel kerül, de van bennük egy ilyen büszkeség, hogy mit tudom én, valamit akarnak csináltatni, akkor azt ők nem kérdezik meg, hogy mennyibe kerül. Természetesen itt Ausztriában is van már szegénység. Tegnap láttam Szentgeorgenbe, most már a 8. éve vagyok itt. Még soha nem láttam hajléktalant, de egy ilyen 30-35 év körüli nőt láttam, biciklit tolt, és hát természetesen a saját kis csomagja gyápolatlan egy igazi hajléktalan. Tehát azért már, ha vidéken is vannak hajléktalanok, azért az már egészen rossz jel. És hát visszatérve erre a szabályozásra és rendőrállamra, na most azért én úgy gondolom, és szerintem ez így is van, hogy Ausztria egy gyűjtő tégely, tehát itt nagyon-nagyon sok menekült van minden évtizedben, tehát nem csak most, hanem korábbról is. Tehát a 92-ben, amikor volt a szerb háború, akkor igazából nagyon sokan ide menekültek Szerbiából, tehát az ex-Jugoszláviából azért, és hát most már itt a 3. generáció él ezek közül, az első és a 2. generáció szinte alig beszél németül, de akik már itt tanultak, tehát hogy itt jártak iskolába, azok már teljesen jól integrálódtak. De mély kapcsolataik vannak az állam, tehát a saját állampolgáraikkal, vagy hogy minek minek hívják már ezeket, akik honfitársaikkal, hát akkor már nagyon nehezen, de kitaláltam, tehát a honfitársaikkal nagyon mély kapcsolatokat ápolnak, és hát igazából ezekben a körökben bizniszelnek, mocorognak, úgyhogy igazából, tehát itt akiknek furcsa ez a rendszer, az igazából a bevándorlók. Tehát az osztrákok ezekből nem csinálnak ügyet, hogy van szabályozás, és hogy van rendőrség, és hogy nehéz itt esetleg egy dolgokat elintézni, és itt lépésről lépésre tudsz haladni. Ez az osztrákoknak egyáltalán nem kérdés. Nagy kérdés azoknak, akik ide bevándorolnak, és főleg olyan helyekről, ahol semmilyen szabályozás nincs. Az ex-szocialista országokban azért korábban nem volt ilyen rendszer, amin ezek az emberek tudtak szocializálódni. Most én Magyarországról is beszélek, tehát nem csak más országokról. Tehát azért nekünk is szokni kell ezt a rendszert, ami itt van, de igazából Ausztria tényleg az az ország, aki senkit nem hagy az útszélén. Na mondjuk ez most ellentmond annak, hogy ezt a hajléktalan hölgyet tegnap láttam, de azért a hajléktalanokkal kapcsolatban lehet, hogy éppen egy olyan élethelyzete van annak a személynek, hogy ő az akar lenni. Tehát, hogy semmi segítség, semmi megoldás, neki nincs rá szüksége a megoldásra, mert ő úgy gondolja, hogy ő ettől most boldog, hogy ez az élethelyzete, ezt neki így kell megélnie, és mert ugye már aznak, aki nem akarja, hogy segítsél, annak nem tud segíteni. Ausztriában az is nagyon jó, hogyha valamit el akarsz kezdeni, amiből nekik tudják, hogy profitjuk lesz, tehát mondjuk, hogyha vállalkozó leszel, akkor az első időszakban támogatnak. Tehát az első év az egy ilyen laza. Tehát kipróbálhatod magad. Természetesen a második évben azokat a dolgokat, azokat a jövedelmeket meg fogják adóztatni,
amelyiket szereztél, hogyha például egyéni vállalkozóként, hogyha 11 000 euró felett kerestél, akkor azt megadóztatják. Például úgy tudom, hogy Ausztria az Európai Unióban az egyik legnagyobb befizető, és hát nem véletlenül vannak ilyen magas adók itt Ausztriában, mert az első kategória is már 20%, ha jól tudom, vagy 25%, a második kategória az 30%, és a harmadik kategória pedig 50%-os adóteher van. Az áfa az 20%. Igen, és akkor hát visszatérve erre, hogy túlszabályozott vagy nem túlszabályozott, én úgy gondolom, hogy nem túlszabályozott, és hát ennek az olvasztott égely országnak, ahány náció itt van, szerintem a világból majdnem minden náció itt megtalálható, de európai az biztos. Itt találkoztam már iránival, találkoztam afgánnal, találkoztam törökkel, csecsennel, rengetegféle nációval találkoztam, és hát hogyha nincs egy egységes szabályozás, akkor mi lenne ebből az országból? Tudna ez rendesen működni? Szerintem nem. És hát akinek meg nem tetszik ez a szabályozás, akkor azt el tudja dönteni, hogy akkor itt marad, és betartja a szabályozásokat, vagy pedig elmegy innét. Vagy hát ugye van még a harmadik út, a tisztességtelenség, a becstelenség, tehát a nem jogkövetés, mert azért itt az is van bőven, tehát nincs kivétel, mert azok, akik itt tudtak maradni, és esetleg nem pozitív célokkal, hát azért azok ugyanúgy itt működnek. Na, éppen jön ez a kis vonat, ami közlekedik itt az Attersee körül. Nézzétek, hatalmas ápolt rétek. Látjátok? Nagyon szeretem, mert ápolt, tiszta. Nagyon boldog ez a sebességjelző lámpa, mert 8 kilométerre jövök. Tipikus osztrák ház, sok muskátlival. Jobbra lesz egy teljesen tipikus régi osztrák ház. Annyira nem fogom most fotózni. Táblák jelzik a biciklis és túraútvonalakat. Mint ahogy az előző videómban is mondtam, itt a lakosok nagyon lojálisak a helyi vállalkozásokkal szemben. Kisebb-nagyobb munkákat az itteni építőipari cégekkel végeztetnek el. Úgyhogy ez nagyon-nagyon örvendetes, hogy helyi szinten teljesen meg tud élni egy helyi vállalkozó, nem kell neki nem tudom hány száz kilométert utazni, stb. Mert egyébként itt Ausztriában, és szerintem azért is van így, hogy a helyi vállalkozót bízzák meg, mert brutális összegeket kell kifizetni a kvartéért, az utazásért, a kilométerpénz, a stb. Tehát azért itt, meg hát ugye a becsület. Tehát, hogyha jó hírneve van egy építőipari cégnek a helyi viszonylatban, akkor biztos, hogy nem fognak megbízni egy másik céget, amelyik messziről jön. Ez a Magyarországon azért még nem így van. Ezen az úton haladok Palmsdorfból Upsdorfba, és hát nagyon-nagyon szép a táj. Itt Ausztriában nem olyan régen hoztak a biciklisekkel, a kerékpárosokkal kapcsolatosan elég kemény törvényt, jogszabályokat, és most itt látható, hogy az útnak hát most megfordulok, mert ugye így jobbról, tehát hogyha így haladok az autóval, akkor itt nekem 1 méterre figyelnem kell, hogy a kerékpárosok itt közlekednek. Sokat, hogyha kikerülsz egy kerékpáros, hogyha megelőzöl, akkor legalább 2 métert el kell hagynod háta mögött is, meg tehát a mellette is, és előtte is. Tehát itt a kerékpárosoknak rendkívül nagy tekintélye van, és jogaik vannak, mert hát ez azért egy kerékpáros ország. Itt rengetegen kerékpároznak. Azt figyeltem meg, hogy amikor egy gyerek már föláll,
megtanul járni, sőt, még nem is kell, hogy járjon, már a kis pici ilyen lögdösős kerékpárt már adnak neki a szüleik, és mire 2 éves, addigra már úgy tekeri a biciklit, mint egy kis bajnok. Mondhatjuk, hogy a gyerekek itt kerékpárral születnek. Nagyon szép a táj, az utak tökéletesek. Itt igazából nem lehet találkozni kátyús úttal. Mindegy, hogy milyen rendű az út, alsóbbrendű, felsőbbrendű, autópálya, autóút, vagy csak egy Bundesstraße. Nagyon-nagyon jó állapotban vannak az utak. Itt Ausztriában is az a jellemző, főként a mezőgazdaság tekintetében, hogy legelők vannak, vágják a füvet, aratják a füvet, kukoricaföldek, kevés búza és árpa. A Kapsztor fele, mindjárt itt lesz a tábla. Egyik oldalon vannak a hegyek, és a másik oldalon pedig van a mező. Az osztrákok nagyon szívesen futnak, sportolnak, életkortól függetlenül bicajoznak, futnak, joggingolnak, nordic walkingoznak, úgyhogy nagyon egészségesen élnek. És hát itt van a tábla, Abtsdorf. Itt Alterszében mindig nagyobb és nagyobb, Alterszé körül, a tó körül mindig nagyobb és nagyobb igény van arra, hogy itt lakások épüljenek, mert a házak azok úgy kelnek el, mint a cukor, marha átdrága áron, milliós tételekben, és hát ugye mi vagy ebből az Alterszéből egy van, és nagyon-nagyon népszerű, nagyon gyönyörű, nagyon kellemes, ezért egyre nagyobb az igény arra, hogy építsenek ide különböző lakásokat. És a mezőgazdasági kultúrák közül még nagyon népszerű a napraforgó. Itt van is egy gyönyörű tábla, ami éppen virágzik. Már csak a látványért megéri egy picit forgatni itt. Nagyon csodás, nagyon-nagyon szép. Itt az út mellett. Ezekbe az irányokba lehet haladni. Végvárosok számára fenntartott útvonal, táblák. És hát ilyen fa árak vannak itt Ausztriában. Nézzük. Steinholz, 80 euró per kubik, pro kubik. Ami száraz, az az 1000 színű tó. Tombol a nyár, itt iszonyat meleg van, nagyon klassz meleg van, a korábbi évekhez képest, nyarakhoz képest nagyon jó idő van. Úgyhogy így néz ki a tó, Nussdorf felől. Nussdorfnál vagyok, meg akarok nektek mutatni egy ilyen Hirschgehege. Remélem, hogy itt vannak még a szarvasok. Ez valamelyik étteremhez tartozik, igen, ott vannak hátul, a fa alatt. Nagyon nem jól látszik, mert próbálok nagyítani. Ott vannak hátul, a fa alatt az állatok. Nézzetek, jönnek
Ó, de cukik! Nézzétek! Itt jönnek. Hát sziasztok! Hát sziasztok! Hello! Hello, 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 hello! Szevasztok! Azt hiszitek, hogy kapta? Ó, micsoda szép szarvas! Atyaisten! Jaj, de gyönyörűek vagytok, hát szia! De nagy! Milyen szép agancsod van! Nézd! Itt vannak, jaj, de gyönyörűek! Wow! Köszönöm, hogy ide jöttetek! Hát sziasztok! Jaj! Nem tudom, szikaszarvasok? Nem tudom, milyen szarvasok lehetnek ezek. Hú, de tele vannak bogarakkal, nézzétek. Legyekkel. Szia! Hello! Hello, hello! Nagyon fiatal állomány. Wow! Na, el is mennek. Köszöntöttek és el is mennek. Ezeket a szarvasokat állítólag éttermek számára tartják a hús a vadhús miatt, mert itt Ausztriában nagyon szeretik az emberek a vadhúst, az étlapokon mindenhol van vadhús, valamilyen étel, vadhúsból készült étel, főleg szarvasból. Ilyen egy biciklis út a tó körül. Ó, nagyon sokan jönnek.